Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. Sziasztok! Ezúttal hentes tokányt készítünk, tartsatok most is velünk! A tokányunk alapja sertéshús, mi 1 kg lapockát használunk. Ezen kívül szükségünk lesz húsos szalonnára, zsírra, csemegeúborkára, 2 fej hagymára és 3 gereszt fokhagymára, valamint paradicsompürére, sóra és borsra. Mint láthatjátok, a tokányhoz a húst csíkokra vágjuk. Mi nagyon nagy kedvelői vagyunk a tokányételeknek, gyakran is készítünk, és igyekszünk minél több változatot kipróbálni. A hentes tokány az egyik favorit. A lapocka után a húsos szalonnát is csíkokra vágjuk. Már csak a hagyma és a fokhagyma összeaprítása van hátra, aztán Péteré a terep. Na itt is vagyok, és azzal kezdem, hogy egy evőkanálnyi sertészsíron megpirítom ezt a felcsíkozott húsos szalonnát. Ám aki gazdagabb ízekre vágyik, a sertészsír helyett felolvaszthat egy kis zsírszalonnát is az elején. Mikor már szépen megpirult a húsos szalonna, mehet is hozzá a felkockázott vöröshagyma. Összekevergetem, néhány percig még együtt pirítom őket tovább, és ezután teszem hozzá a fokhagymát. Ezen a ponton szeretném megjegyezni, hogy itt már olyan illatok vannak, hogy a legszívesebben kiszedném és így elfogyasztanám. Na de hentes tokányt ígértünk, úgyhogy hozzárakom a csíkokra vágott húst, és még egyelőre mindenféle folyadék hozzáadása nélkül alaposan összepirítom, a hagymával együtt megkevergetem, átforgatom. Erre érdemes azért egy jó 10-15 percet rászánni. Meg kell várni, hogy a hús elfője a kiengedett levét, és visszapiruljon zsírjára, ezután jöhet a fűszerezés. A sóval csinyán kell bánni, én egyelőre csak 1 teáskanállal teszek bele, borsból pedig egy fél teáskanállal, ez lehet, hogy kevés lesz, de félúton úgyis meg fogjuk majd kóstolni, és akkor még korrigálhatunk a fűszerezésen. A só miatt azért szóltam külön, mert már eleve a szalonna is sós volt. Amikor ilyen gyönyörű szépen visszapirult már zsírjára, akkor jöhet bele az első folyadék, ami nem más, mint a csemege uborkánknak a leve. 1,5-2 deci, ízlés szerint kinek hogy tetszik. Nem kell megijedni tőle, nagyon különleges ízt fog adni az ételünknek. Akár csak a paradicsompüré, bátran mehet bele 2,5, de akár 3 teáskanállal is. Mindkét hozzávaló tartalmazott némi sót, ezért is szóltam az elején, hogy legyünk óvatosak a sózással. Ráadásul, bár nem kötelező, és a hozzávalók felsorolásánál sem említettük, de én még azért beleszoktam csempészni egy pöttyentésnyi piros paprika krémet is, a színe és az íze miatt, de ez elhagyható. Na most ezt az egészet alaposan kevergessük össze, és hagyjuk egy kicsit felrottyanni. Két-három perc elteltével elkezdhetjük a víz hozzáadását. Mi egy fél liter vizet készítettünk elő magunknak, de nem az egészet fogjuk egyszerre belezúdítani, egyelőre csak kb. A felét, a többit pedig majd menet közben fogjuk fokozatosan pótolni. Szépen elegyengetjük, és ezután mehet is rá a fedő, hogy alacsony lángon, fedő alatt puhulgasson. Mi egy jó darabig békén hagytuk az ételt, nem is nyúltunk hozzá, csak olyan kb. 15-20 perc múlva, hogy megkóstoljuk.
Persze nem tétlenkedtünk közben, mint látható, ott oldalt a kisedényben fő a köretnek való rizs. Kóstolás után az a döntés született, hogy egy újabb fél teáskanál borsot még elbír. Mivel ilyenkor a hús még nem teljesen puhult meg, ezért pótlunk még hozzá egy kicsit a vízünkből, összekevergetjük, és kerülhet rá vissza a födő. Egy jó fél óra elteltével már szép puha lesz a hús. Látható viszont az is, hogy nagyon sok víz elfőtt belőle, úgyhogy ilyenkor pótoljuk az előkészített fél liter vízünknek a maradékát. Ha így járunk el, gyönyörűséges szaftot fogunk kapni a végére. Nagyjából az utolsó 5-10 percben tesszük bele a szintén csíkokra vágott csemege uborkát. Az uborkának ennyi elég lesz, és akinek esetleg van otthon, megblondíthatja ezt az ételt ugyanebben a fázisban egy kis csíkokra vágott gépsonkával is. Vajpuha lett a hús, és szép sűrű a szaft, úgyhogy elmondhatjuk, hogy kész vagyunk, el is zárhatjuk alatta a lángot. Ha tetszett a videó, ne felejtsétek el megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne feledjétek, ketten főzni jó! Sziasztok!